Total Car erőmérő következő autója, ez a Porsche Boxster, első szériás, 986-os modell, az egyik kedvencem. Nem csak azért, mert szeretjük felkarolni a kicsit elesetteket, hanem azért is, mert hiszem, hogy ez tényleg egy olyan koncepció volt, aminek volt helye a piacon. Annak ellenére mondom ezt, hogy tudom, hogy üzletileg bár sikeres volt és sokat is eladtak belőle, de valahogy nem váltotta be a hozzáfűzött reményeket. Nem egy teljesítményre kihegyezett koncepciót csináltak, hanem egy nagyon jól kezelhető élményautót, ami akár pályanapon is jó lehet, akár hétköznapokon is. Középmotor, hátsó kerékhajtás, kétüléses, a Boxster név is ebből jön, hogy Boxer motor és Roadster kaszni. 96-ban jelent meg a modell, és már akkor kezdődött ez az óriási lóerő hajhászás, családi autók is 200 lóerősek lettek, és bizony a legelső Porsche Boxster csak 204 lóerős volt, nagyon keveselték, a 911-es sokkal erősebb volt, valahogy a piac nem tudta elhelyezni. Van egy nagyon érdekes könyv, Paul Freire írta, Porsche Boxster teljes fejlesztése, fejlődése, modellciklusai, nagyon pontosan le van benne írva, nagyon sok képpel. Én kívülről tudom ezt a könyvet, imádom ezt a modellt, nekem is volt egy igazi élményautó, és ebben az autóban mutatkozik meg az, hogy nem a lóerő számít ahhoz, hogy egy autó jó legyen. Nagyon jó vele menni pályán, és ha köridőket mérünk, azonos vezetővel sokkal erősebb autókat meg tud fogni, mert nagyon jó a balansza, nagyon jó ki van találva, nagyon jó féktávon, kanyarban, nagyon jó az autó. Kíváncsi vagyunk, hogy vajon ez a 6 hengeres Boxer motor ebben a faceliftelt változatban már 2700 köbcentiben tudja a 220 lóerőt. Ezt 2014-ben vásároltam áprilisban. Ez egy tengeren túli import, tehát amerikai, és viszont nem volt neki tulaja. Legelőször levettük a lökhárítót, mert a klímaütöm elment. Volt egy kis ekkora kis szilikonflakon a lökhárítóban. Benne a lökhárítóban? De hogy került az oda? Nem tudjuk. Egyébként egyéb műszaki problémák? A szokásos kopóalkatrészek. Lambda-szonda, légtömegmérő. És szereted egyébként? Igen, már hozzám nőtt. Miért ezt választottad? Mert szeretem, hogy Porsche egyrészt, tehát hogy van neki neve, tehát van neki valószínűleg szerviztörténete, szervizmúltja. Ja, a háttértámogatása jó a modellnek. És mit vársz a teljesítményétől? Ugye ez a 2.7-es motor, ez 220 lóerő papíron. Mit vársz tőle? Mennyi lesz? Hát tekintve, hogy nem volt gazdája előttem, szerintem egy olyan 200 meg lesz. Tehát 200 lóerő. Én azt mondom, több lesz, mint 200, 210, 220-at nem fogja elérni, de 210 lesz. Mennyi kilométer van benne? 159 000. Na most akkor meglátjuk a mérésnek. Megvolt a Porsche mérése, már akkor különleges ez az autó, amikor beindul, mert úgy van megoldva a kipufogója, hogy a két hengersor egymással szembe van bevezetve a kipufogóba, és akkor épül fel igazán a nyomás, amikor már jár a motor 1-2 másodpercet, vagy viszonylag keveset, és ez okozza a folytását a kipufogónak. Tehát amikor beindul, az első másodpercben alig van folytás a kipufogónak, ezért mindig így hörren egyet a motor, és utána csendesedik el a kipufogó. A másik érdekessége, hogy nagyon lapos lett a nyomatékgörbe, és bár csak 195 lóerő, de ez az autó soha nem a lóerőről szólt, de ha megnézzük a nyomatékgörbét, egyszerűen fantasztikus, tényleg olyan, mintha valami elektronikusan szabályozott turbódízel lenne. Felmegy a nyomaték 200 Nm fölé, és végig nyílegyenesen ott van 200 és 210 Nm között egy nyílegyenes görbét rajzolt, a teljesítménygörbe pedig olyan, amilyennek lenni kell. Szépen épül fel a teljesítmény a fordulatszámmal, itt ahol a vezérlés vált, van egy kicsi beesés rajta, de ez nyilván semmit nem jelent, és felmegy. Ez egy tankönyvi ábra, nagyon szép, egy picit lejjebb marad a névleges teljesítménytől, de ez az autó soha nem a maximális lóerőről szólt. Mit mond a tulajdonos? Elégedett vagy? Teljesen. Ugye eddig is jól ment. Hiba az biztos, hogy nincs benne, ez ilyen, ennyit tud. Köszönjük szépen, hogy elhoztad. Szintén köszönöm. A Total Car erőmérő 100. adásának vendége ez a Ferrari Mondial 1982-ből. V8-as motor, ráadásul a 4 szerepes hengerfejjel. Nagyon kíváncsiak vagyunk, hogy
mit fog produkálni itt a 100. adásunkban. Ti is kíváncsiak vagytok, iratkozzatok fel, mert még ezen kívül is sok érdekes autó jön.